Zsípsuk. Kerek ez a zömle, nem fél a zsebembe, köt felé kell vágni, úgy kell megpróbálni, úgy kell megpróbálni. Kerek ez a zömle, nem fér a zsebembe, köt felé kell vágni, kell megpróbálni, úgy kell megpróbálni. És hogy van a kerek a káposzta? Kerek a káposzta, cikkészele vele, akinek nincs párja. Válasz? Hajnal, szerinted hogy van ez? Hogy van a kerek a káposzta? Ez a szemle, ez a szemle, énekeljet inkább a kerek ez a zömlét. Hát azt énekelte. Kerek a káposzta, énekeljed a kerek a káposztát. Kerek a káposztát. Inkább kerek ez a zömlét az. Ja. Ez a zömle. Ez a zömle. Inkább énekeljed a kerek a káposztát. Kerek a káposztát. Nem a kerek a káposzta, inkább legyen a kerek ez a zömle, hisz a kerek ez a zömle, az a kerek a káposzta. Nándor ezt Hajnal még biztosan nem érti meg. Énekeljed a kerek a káposzta. Ja. Ja. Hát most már szerintem összezavartad. Igen, kicsit összezavarodott. Hajnal, énekeljed. Hajnal, énekeljed a kerek a káposztát. Ja? A kerek a káposzta, a kerek a... Ez a zömle, a kerek ez a zömle, a kerek a káposzta. Énekeljed a kerek ez a zömlét, ja? Ja? Mutasd meg neki, jó? Úgy kell azt, hogy kerek a káposzta, hogy kerek ez a zömle, nem fér a zsebembe, kit felé kell vágni. Hajnal, énekeljed a kerek a káposztát, jó? Jó? Énekeljed! Nándor, addig szédítetted, amíg most már csak röhög rajtad. Énekeljed a kerek a káposztát, mert megszorítom a kezed, akkor... Na, Nándor, ilyennel nem fenyegetőzünk.